Tisztelt okrétások és meghívottak! Nagy szeretettel köszöntöm Önöket a 2023-2024-es tanévzáró bokrétás banketten. Örömmel tölt el bennünket, friss bokrétásokat, hogy ilyen szép számban eljöttek és együtt ünnepelnek velünk. A mai este folyamán több ízben is megtelik majd a színpad, lesz itt zene, tánc és mulatság is. A színpadi összeállítás az elmúlt hónapok munkáját tükrözi. Kezdésként egy kis különlegességgel szolgálunk, hiszen népdalfeldolgozások lesznek hallhatóak a zenekartól, akik éppen erre az alkalomra álltak össze. A zenekar tagjai Csibik Krisztina, Mándoki Ágnes, Bitú Zsuzsa és Gerebenes Ede. A feldolgozásokat követően Csepp Domokos leköszönő főnök beszédet mond az elmúlt év eseményeiről. Ezt követi a Pünkösdnek jeles napján című összeállítás, melynek célja a közelgő ünnepre való hangolódás. Az összeállítás egy pünkösdi királykisasszony választással kezdődik, amit Vajda-Szent Iványi Vermont és Sebes Forduló követ. Utána a Barca Band zenekar összeállítását hallhatjátok, végezetül pedig párpatoki táncokkal zárjuk az előadásunkat. A táncokat betanította Fülöp Zoltán József és Vitályos Dorottya. Az előadás után főnökavatás és eskütétel következik, mindezek után mulatság a tartó zenekarral. Tartalmas időtöltést kívánok mindannyiuknak!
Sokszor hallott régi történet, apám szava csendesebben száll. Nézd rám akár a melegében, a kávé is lassan kijön már. Már nem szédülök a fényben, a borom félig tele van, nem szesző leszek részem, annyi legyen, amennyi most van. A tegnap eltékel a lélet, elég volna jobbra magam. Most a lányomnak mesélem, egy szem megértje van. Már nem szédülök a fényben, a borom félig tele van. Nem szesző leszek részem, annyi legyen, amennyi most van. Szemeimmel már pihen a poénban, fekete viselet jó. Felészik a hegyet a dallom, éjjel dobott mulató. Már nem szédülök a fényben, A borom félig tele van, nem szesző leszek részem, annyi legyen, amennyi most van. ugyanazt a boros utat járom, a cipőben nincs már repedés. Szívek köré húzsát muzsikálok, ezt veszi egy jó cigányzavét. Már nem szédülök a fényben, a borom félig tele van. Nem szesző leszek részem, annyi legyen, amennyi most van. Kedves bokrétások! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök minden jelenlévőt, bokrétást, zenészt, táncost, ismerőst és érdeklődőt. Ma este nem egy nagy gála résztvevői leszünk,
és nem is egy magas színvonalú produkció nézői vagy előadói. Ma este ismét meggyőződünk arról, hogy a mindannyiunk néptánccsoportja a néptáncon és a népzenén túlmenően a család, a barátság, a meghitt, a soha el nem felejtendő pillanatok a bizonyítékai mindannak, hogy több, mint néptánc és népzene az, amiről itt ma szól. Hiszen mindnyájan tudjuk, hogy népi kultúránk szerves része közösségünknek, mely végigkíséri életünket, függetlenül attól, hogy hol és mikor találkozunk vele. A mai napot mindnyájan izgalmasan vártuk, hiszen nagyon sokat készültünk rá a táncosokkal, zenészekkel. A próbateremben nagyon sokat gyakoroltuk a figurákat, tánclépéseket, izzasztó próbák sokasságán vagyunk túl. Nagyon sok szép pillanatot élt meg a csoport az elmúlt esztendőben, hiszen a próbák és a sok gyakorlás mellett mindig volt idő beszélgetésre, közös társasestre, éneklésre, bulizásra, szórakozásra és közös esti sörözésre is. Ma a színpadon az elmúlt egy évnek a gyümölcsét láthatjátok, annak az együtt kitűzött célnak a kiteljesedését, amit a tanév elején magunk elé tűztünk ki. De a cél nem minden, hiszen mit ér a siker, ha nem mi szerezzük meg azt, nem mi dolgozunk meg érte. Fontosnak tartjuk a megtett utat, azt, ami idáig jutottunk, és aminek eredményeképp ma itt állunk előttetek. Jó magam 2019. októberében mentem az első próbára, ahol új arcokat, érdekes embereket ismerhettem meg, és jó barátságokat szereztem. Betekintést nyerhettem valami izgalmas dologba. Kezdtem megismerni egy addig számomra ismeretlen fogalmat, a bokrétás szófogalmat. 2021-ben már főnökként találtam magam egy nagymúltú csoport vezetőjeként, amikor már javában tombolt a mindenki által jól ismert koronavírus. Dorottyával ketten, aki már a csoport oktatója, egy világjárvány közepette táncteremből kipakolva agyaltunk azon, hogy hogyan oldjuk meg ezt a problémát. Nehéz idők voltak, hiszen termet kellett találni, ez volt egy nagy gondunk, egy olyan időszakban, amikor nem fogadott be szívesen senki idegeneket, de sikerrel jártunk és tovább vittük. Az elmúlt 2 évben egymagam vezettem tovább legjobb tudásom és tehetségem szerint a csoportot, és ma itt vagyunk. Elértünk sok közös célt, rengeteg dolgot megvalósítottunk. Ezekről az elért célokról, megvalósításokról szeretnék egy kicsit beszélni, és néhányat be is mutatni. A legaktuálisabbal kezdeném, ami nem más, mint a bokrétás albumok digitalizálása. Ezáltal mindenkinek könnyen elérhető, és bármikor a világ bármelyik pontján kinyitható és belelapozhatóvá tettük a bokrétás albumainknak. Köszönet illeti a Concio Struct vállalatot, hogy megengedték, hogy náluk az ő szkennelőgépeiket használva ezt meg tudjuk valósítani. Külön köszönet illeti azokat a személyeket, akik fáradtságot nem ismerve, délutánokat feláldozva segítettek abban, hogy ezeket kivitelezni tudjuk. Ezek a személyek nem mások, mint Balázs Nándor, Szász Otto, Mándoki János és jó magam, akik ezt végezzük. Létrehoztuk a Barca Band zenekart, és összeszedtük a zenélni akaró, tanuló fiatalokat, akiket ma is láthatok itt a színpadon, és hallhatják, hogy nagy lelkesedéssel űzik azt, amihez értenek. A 2023-as év közepén pályázatot nyújtott be a csoport a Csóri Sándor alaphoz, amely 2023. decemberében győztes pályázatként lett elbírálva. 1.250.000 magyar forint értékű pályázatot tudott magáénak a Bokréta. A pályázat magába foglalta a következőket. Oktatók tiszteletdíjának kifizetése, ebből az összegből tudtuk finanszírozni az oktatóknak a bérét, élő népzenei szolgáltatást vásároltunk, ebből az összegből tudtuk fedezni a ma esti zenészek bérét, illetve a május 25-i Táncház egyik zenekarát. Hang- és fénytechnikai eszközöket vásároltunk, amelyeket részben itt is láthatnak, és tanúsíthatom, és önök is érzékelhetik, hogy ezek emelni fogják az esti színvonalát.
Támogatást kaptunk reklám és PR kategóriában, amelyet az elkövetkezőkben költünk el olyan dolgokra, amik a néptánccsoportnak az előnyére válnak. A pályázat megvalósulásához elengedhetetlen volt a sérülő kulturális egyesületnek a segítsége, hiszen ők segítettek abban, hogy ezt a pályázatot véghez vigyük, és különösképpen kiemelném itten Fridol Anna Máriát, Mancust és Benedek Jocót, akik segítsége nélkül nem jöhetett volna ez létre. Támogatásokat kaptunk a következő vállalatoktól, vállalkozásoktól. Az Agromeg cégtől 3000 RON támogatást kaptunk, a Cosis Computer Systemtől 2000 RON támogatást, az Ibex Sauna Depótól meg 1543 RON támogatásban részesült a Bokréta csapata. Hálásan köszönjük a támogatást! Ezekre a támogatásokra mindmáig nem volt szükségünk, lévén a Sóri Sándor alaptól lehívott pályázat, minimális összegeket kellett használjunk ezekből, mivel tudjuk a Sóri Sándor alapból finanszírozott termékeket 100%-osan megvásárolni és a pályázatot lefogni. Mindezek mellett köszönetet szeretnék mondani az alábbi személyeknek, akik mindvégig a Bokréta mellett álltak az elmúlt esztendőben. Elsősorban a Transzilvánia Egyetemnek és Valorescu Alin dékán úrnak, a bútortervező és a famérnöki kar dékánjának, aki rendelkezésünkre bocsájtotta a próbatermet, és március 1-én közösen tudtunk szervezni egy olyan megmozdulást az egyetem keretein belül, ami a román diákok körében is érdekelt volt. Keresztes Lászlónak, aki egy videó kivetítővel ajándékozott meg bennünket, nagy hasznát vettük, és ma is a sorokban használjuk a kivetítőt arra, hogy most már ne csak kézzelfogható albumaikat tudjuk forgatni, bár annak is van egy igazi élménye, hanem meg lehessen tekinteni digitálisan is ezeket az albumokat. Benedek Zakariásnak, aki helyet biztosított a Barca Band zenekarnak, hogy meg tudjuk tartani a zenekari próbákat, hiszen szükség volt egy teremre, ahol nem fúj a szél, ahol meleg van, és ahol a zenekar össze tud gyűlni és tud próbálni. Sándor Leventének szeretnék köszönetet mondani, aki többször is helyet adott számunkra a Csíki Sörözőben, ahol megtartottuk több ízben is a bokrétás estet, és bokrétás találkozókat tartottunk. Balázs Tamásnak szeretnék köszönetet mondani, aki mindig segített, mindig mellettünk volt, és amiben kértük, akkor mindig számíthatunk rá. A Korona Rádió lelkes csapatának mondanék köszönetet, akik mindig mellettünk álltak és segítettek, mikor szükség volt a stúdiófelvételt készíteni, vagy reklámozni a Bokrétát. Szeretnék mindez mellett köszönetet mondani Mihály Antalnak, aki ma a technikáért felelős, Szász Szilárdnak, aki segített a Zajzani Kultúrotthonnak a fűtését elintézni, bár kicsi melegre sikeredett. Domokos Jenőnek, aki rendelkezésünkre bocsájtotta a termet, és mindazon személyeknek, akik ma segítettek abban, hogy a mai nap színvonalát emeltünk. Nem utolsó sorban meg szeretném köszönni a táncosoknak, a jelenlegi bokrétásoknak, a Barca Band zenekarnak, az előbb hallott zenekarnak az összeállítását, és illetve mindazokkal, akikkel közösen megtettük ezt az utat, és ma itt vagyunk még. Leköszönő főnökként szeretném megköszönni minden olyan régi és jelenlegi bokrétásnak, hogy ismerhetem, hogy megismertettük már, és azt is meg szeretném köszönni, hogy itt vagyunk, együtt vagyunk, és mindent köszönök, amit a bokréta adott nekünk. A jövőbeli főnököknek még majd azt kívánom, hogy csinálják valamit, én csináltam idáig, és sok sikert és kitartást. Köszönöm, hogy meghallgattak. Úgy, mint szeleknek zúgása,
Stop.
Köszönjük szépen ezt a nagy biztatást. Megkérném Kelemen Dénes, hogy jön fel a színpadra, és szóljon pár szót. Köszönöm szépen. Elmondom nektek, hogy helyet van. Mivel nektek is azért valahol itt is, meg itt is érzitek, hogy ez egy beszélgetés. Milyen a közös? Elkezdjük. Van egy új hírem, mindjárt számára. Konkrétan a tudaszteletek. Hiszen tavaly együtt munkában még emlékeztek, akkor azon volt egy legényes szám, és legények azért bámkodtak, mert nem tudtak látni. Gratulálok a legényeknek, van a lány. És nem csak, hogy újjászületett a konkrétal, hanem színesebb lett, hisz ennek a csoportnak egyik sikere az, hogy minden generáció más és más. Nem egymás átjöttek rá, nem egymás pozíciót átjöttek újra, hanem mindig attól függ, hogy milyen pozíciója van. Milyen színű, milyen világ, milyen világok egyezik össze, milyen művigakok vannak, milyen művezető van, és minden új vezetővel igazából konkrétul